Üdvözlök minden kedves nézőt! Mai nap folyamán Bálint féle csapat és Francis féle csapat összeütközetét fogjuk megnézni. Mind a ketten hasonló setup-pal készült, mind a két csapat hasonló setup-pal készült, két-két heavyvel, ez így 2v2-be a standard. Esetleg a cooldown előny az a Francis csapatáé a FaZe által, mivel nagyon jó cooldown képességű tank, magas hittel. Bálinték csapata viszont a táras tankkal a gyors tüzelést kihasználva kezdeti előnyhöz juthatnak. Ahogy nézem, mind a ketten ugyanaz a pályának ugyanazon részét próbálják elszedni. Francis jóval hamarabb el fogja venni a pozíciót a rakétás tankának köszönhetően. Nézzük, hogy erre hogy fognak Bálinték reagálni. Még mindig nem volt spoton egyik tankjuk se. Francis türelmesen bevárja a csapattársát, nagyon jó. Bálinték viszont egy kicsit passzívabb taktikával reagálnak a szembe látott setupra. Ha jól gondolom, Francis spotot kapott. Így van, megtörtént az első lövés. És így Bálinték 600 HP előnybe kerültek. Viszont kérdéses az, hogy ugye elengedték a magaslati pozíciót, ráadásul huldános tankok ellen játszanak, hogy ez mennyire fogja nekik jól adni. Mennyire lesz ez kifizetődő, hogy elengedték ezt a pozíciót. És így is van, a FaZe az teszi a dolgát. Egy szép lövés boss által. Simlis csak simán tartja a sarkot. Francis nem tudni, hogy ők látták-e Simlist eddig. Most viszont, igen, Francis most spotolta ki Simlist. Így igazából mind a két csapat tudja, hogy ki merre van. Már csak az a kérdés, hogy erre hogy fognak ők reagálni. Egy jó válasz lenne Boss-tól, ha leesne a capre és kényszerítenék a csapatot a közelebb pusholáshoz. Meglátjuk majd, hogy ezt végre is hajtják-e, vagy sem. Ugye döntetlen az semmiképp se jó egyik csapatnak se. Franciszék elhagyják a pozíciójukat, nagyon érdekes. Szerintem nem a legjobb döntés, ha már lövést kaptak érte, és az egy egyszerűbben jobb pozíció, szerintem nem jó döntés csak úgy ingyen eladni, de meglátjuk, hogy mit alkotnak ezzel. Valószínűleg a capre akarnak játszani, csak egy kicsit biztonságosabban akarják megjátszani. Bálinték még mindig a nyugodt, lassú reagálással próbálják úgymond türelemmel legyőzni az ellenfelüket. Meglátjuk, hogy ez mennyire lesz célra vezető. Már csak 3 perc van hátra a meccsből. Most már ideje lenne látni valami kis komolyabb akciót is. Megtörténik Bálinték csapata felül is az első mozgás. Bálint mintha a cap irányába menne. Viszont ezt nem látták, hogy Franciszék visszahúzták. Nyilván nem kaptak spotot az előre tolt pozikban, ezért ki tudták találni valamennyire Bálinték, hogy mit ügyködnek.
És mindjárt elkezdődik a cap, viszont ez Bálinték nem tudják, hogy egyedül kevés idő lesz, tehát 2 percet nem fog tudni bekepelni. Így van, ebben az ütközet módban 3 perc a cap idő. Ez egy kicsit késői manőver volt, viszont így elárulta a saját pozícióját Bálint. Hogyha Francisék kihasználják ezt az alkalmat, akkor megint el tudják venni a kezdeti pozíciót, vagy kialakítani egy gyors 1v2 szituációt. Simlis elég érdekesen crosszol a mező közepén. Ha a Phase 1-esünk észreveszi, akkor meglátjuk, hogy mennyi büntetést fog ezért kapni. Francis el fogja spotolni a 257-est. Így van. Phase 1-es széles pík, meg volt a reset. Bálint 1100 HP-n. Viszont így nincs idő kepelni már 2 tankkal se, úgyhogy valamit Bálintéknak ügyeskedni kell. Viszont nincs HP-juk hozzá, és még egy pozitív csere a Phase 1-es javára. Franciséknek meg ideje lenne elkezdeni kivenni az ágyukat, trédelgetni. Mert fél perc alatt kíváncsi leszek, hogy tudnak-e még ezzel így nyerni. Döntetlen az kevés lesz nekik. Egy bal szerencsés pattanó Francis-től. Simlis nagyon jól tartja azt a szöget. És hát igen, a 7 perces meccsnek a csodája. Ah,